amatőrszurkolók izébe? Ja, igen, látsz. Kettő formából. Legyen mit kivágni? Ő szokott szurkolni. Ó, ide jössz itt a húban. Esik a hó. Mi van te, Mikulás? Egi, hó. Esik a hó. Érik a hang. Hajrá, Rászlós! Miért van meg? Jakabos! Ez a vidék. Nagy is. Az a idegen mindig a rózsaszín. Kicsit jó volt benne meg. De hogy elláttad? Szóljál! De jobb idő van. Ja, felállnak, csinálják ide átveszünk. Dávid, véletlenül Fiúk! a kamera! 3 a magyar igazság! Így van! És egy orán. Ezéken nézőben nyer. Szólunk a Bozoninak, rúgjon 4-et. Rasi, büntes! És akkor elénekeljük, hogy határon innen, határ túl! Olé! Olé! Hullámmutató! Nincs ilyen, hogy ilyen. Nem volt. Egyedül. Adok rád te is. Nem be vagy. Engem Tibi? Hát tudta, nem lesz ilyen. Micsoda? Picibe intézd el, picibe, úgy van. Hozzad egy kicsit, hozzad. nem viszlek haza. Nem baj. Józsi! Megöli! Itt a végére nézd már. Meg a Gergő. Itt a ifjú hol voltak? Vedd el! Bravo! Igen, zárásozott 16-os Fopágó! Mit csinálsz, te rúgó? Ispavágó kattó! Hello! Olyanok, mint az ütő. Hozom a szűt. Hozom a szűt. Nagy budzban van. Nem érted, vakarúgró! Viszont!
Rövid volt a Menjél más, Borri! Te lát! Mi a helyzet már? Jó volt a liga. Látom, nekem van a kászka. Jani, föl! Hoppá! Senki! Passz! Bravo, Jana! Nem volt ő azt, nem tudom. Pedig innen jobb nézni. Ott az ember! Gyerünk vissza! Megy! Hozd már el! És ugye ez egy esetre kapott merősöket. Én szerintem. De hát mindig az, hogy tápot. Nem ér ilyen. Hogy ellátok! Azért kellett volna, hogy erősebb véd ilyenkor. Tehát mindegy, ez tőlünk ilyen. Utolsó nézett, kéne megírjuk. Bucsini! Azaz, Bucsi! Azaz, előre! Ne kapkodj! Ne kapkodj! Maradjon a pályán, hello! Nem tudjuk, hogy miért. Mondom, ez edződönti el, hogy kívül nem. Lehet, hogy ülnek.
Nem ugrottak föl hogy beért a labda. Ráért a kijönni. Szokott lenni. Nincsen. Mondtam, az a Csusi! Nem hagyod! annyi elvika! Azt meg elrúgtad egyik olyan. Nem baj, jó! Hello! Másik, menj oda! Szeressünk! Vonal felé, Jana, vonal felé! Dehogy Nem menjél! Jó!
te hülye gyerek! Végre! Ez akkor, hogy nem Fejedet föl nem tudsz lépni. Hajrá, Rákos! Rálép a saját fejére. Nem tudom, nem benne hát. Látod tőle? Persze nem kellett volna most felállni, hirtelen hallom. Hát is késősre vagy. Pennák kéne már, Ez szép volt! Hajrá, Rákos! Hol a duga? Befagyott csáp. Jaj, nem tudom, hogy Kettő. tele van vízzel, befagyott. úgy igen, hogy Kori, látásod! ilyen másiknak milyen volt a idő? Annak rende volt. Milyen monoklival a Balázs jegeli magát ott a Vazics. A Ricsi... Jekel Ricsi, az meg már. Meg kellett tenni a András! Hé, pont Balázs! Szép marcak voltak. Hajrá, Rákos! Előre felé van. Ennyi. Hajrá, Rákos! Azt mondja, hogy már így vigyáztunk. Fújjunk csak, hát nem csinálunk semmit. Forró! Elhozom erre ilyenkor. Nem megy el! A Balázs osztálytársad a 7-essel játszik? 12. Szomorúan megy haza Balázs.
Tovább a Bozoril felé! Úgy van! Úgy van! Totti! Gyere, Dani, gyere! Kicsit lógjál kifelé, Dani. Nagyon bennett volna. Vetett tőle! Gól. Jó kezdik a menet. Dob ki Szabolcs. Ez az volt. Nem vagyok! Nem fogsz egy! Nem vagy karaté meccsen! Mi van, kickboxon játszol? Figyeld már! Focizzál! A ifibe is a edző okoskodott. Az. Passz fejével. A itt bent állt a izé. Jó. Persze, majd engedi őket, igen. Engedik ilyen, tudod. Harcolja. Jaj, már figyeld már edzőket, hát ezt nem hiszem el. Mi hozzá se nyújt? Semmire mondtál! Azt a 700-at! Mi van? Mi van? De nem megyünk már. Bajnok a Boston! El fogok fáradni, hogy nem nyomkodok. Folytában ugatott a meccsen. Nézd meg most is, hol van a nyakában van basz. Így ugatott Tifi meccsen. Miket művel ez illetve? Még öltözik. Te cseréled szent a rampasz. Kezdesz kiöregedni építőt. Aztán te rúgtál. Hajrá, László! Ébresztő! Honnan tudjam, bazd meg, izé mondottam. Kelj már föl!
De ugyanolyan fogalom. Szabad kombináció. Hajrá, Rátó! Kellnek kajak? Az hihetetlen szép volt. Gyönyörű volt. Majd a hűbe termel. Jó vagyunk a fele? Elég idő. Pati, látod minden ezt a sapkát? Már valami. Mi? Én még nem nagy körbe a sapkát. Látod, ez már valami. Fogadásból vette föl. Gyerünk, Bucsi! Égett a fejét. Vagy már égett a fejét. Van majd 5 kerep lőve. Hogy ne? Hát B középen. Válogassatok az. Ja. Szép! Azaz, Boszi! Menjél! Gyuri! Most tessék, hogyha még egyet Hajrá, László! Küzdettek! Ennyi! Kriszti, most sokat kell nekem. Melyik? Aki most lett kapura az előtt. Az lett Kiabáljál meg, nem érjük. Az osztálytársad? Aha. Hát nem egyetlen amúgy. Iskolában önbekérdett iskolában. Már 2-vel szurkoltam, fiú. Fogd az ember! A középmezőnél jó kis. Szóljál a 16-osra te! Úri, a 16-os egy kicsit durva, nem? Lapot így kell! Aki mondtam, hogy tudjam, hogy vágol a 16-os! Azad, Boxi, nyomj neki! Vágó! Azad! Azad! Azad, Boxi, veled vagyunk! Lapos, Bori, kölcsön! Egy bokorugró. Ilyeneket mondott a boxon. Ez, ilyen! Semmivel Boxi. Hajrá, László! Nem. Maga idegesek voltak már. Küzdettek! Hogy elején betaláltunk, na, azért nem lett volna ennyire simán. De utána már maga fogadjuk. Jó gólt rúgtál. Jó gólt rúgtál. Hú, gyerek. Bomba!
játszottunk gyermek, megint nem a Náudiának megint annyi. Nem baj, ez az utolsó meccs. Annyi Janikám, úgy van. Nyugodtan, Jani, nyugodtan! Nézzél föl! Nyugodtan! Az jó. Nagyon jó! Masi! Passzomat fújsz. Mire fújsz? Hátulra megöttek. 16-os, adjak sövényvágó! Már levettem a haját vele. Nagyon volt. Ott jár csak. Nem is kapus volt. Gyűjtőrétek a nem éres a lánc! Lépj oda! Amúgy azt hittem, hogy több szabadulás az ilyen favágók, amúgy rugdosni fognak, gondoltam. Jó volt. Lépj oda! Azaz! Dokám, lőjé! Balla. Lőjé be! Kurva élet! Jót akar! Még Ez a szepi. mindjárt jobban berúgja. De ne dumálj, fogjál el egyet a kezedbe és te is kell. Vágni neki rögtön. Hajrá látom! Mint a faterod, ő is keretel. Kelj már föl az Istenához! Lepattantak lassan, nem hát. Mori! Okos legyen, hogy felessünk! Mari! Utálten legyen, de okos legyél! Az érte már el a murodártem, a márra a sérült. De murodáre! Jó van, mindig van. Csalaptra sérül! Tudod is meg a sérültet, azt mondja. Passzolt ki gyorsan, Dani, tegyük ki. Ki a 9-et? Igen, mindig egyedül van, és soha senki nem adja oda. Ja, Szabolcs, árva gyere. Hajrá látom! Mi? Szabolcs, Jakab. Nem hallom, a kurva jók vagyunk. Még kurva jók vagyunk? Nem úgy néz ki. Eddig még Akkor kurva jók legyünk. Nagyon jók vagyunk! most a kezdve gyere, az azt mint tökéletesen. Játék. Kifiré hallottad volna? Balukám! Amikor főzni is kell. Gratulálok a gyönyörű 2 gól! Köszönöm. Szuper gól! Szuper gól! Szuper gól! Így kell, az a 10 ugyanúgy megadják nekünk. Hé! Az nagy, bassz! Láttam volna valamit. Mondjuk ennek egy... Nagyon gyönyörű gól.
Bájlám. Hajde, Anton! De minek itt a táskáját? A vissza. Ennyi más, Poli! Már nem azt nem tanítattanak. Nem tanítattanak. Mikét felett? Hát nem. Micsoda napsütésbe játszik a fiúkat? Olyan szél van. Hajrá, Rátót! Kárján hallgat. Pöstiként én meg örökre hallgatnék. Neked is kell menni. De jó volt a izé sapkával, nem? Gyönyörű lát. Nagyon jó volt. Újfest sapka, kinézd ott? Újfest sapka. Imin, hát az nagyon jó volt. Beült át. Na, költöző meccs is van tavasszal. Melyik kötte volt? Melyik kötte volt? Szépen lágult. Nem tudod? Az azt elbasz. Jó, nem tudom, kanya már kinetek. Hajrá, Ráttól! Ott van kanya. Sordulni be. És a nyelem. Vissza valakiket. Nem győzhetnek! Nem. Miért a győzelem? A végtelenségig! Nincs megállás utolsó percig küzdeni! Mi? Ja, valahogy úgy. A szép, nagyon szép. Sétáltak. Ezt nem hiszem el. Csak sétáltak. Most meg azt hiszem, egyből elpottant tőle. Ez a baj, hogy csak ráér. Hé! Az anyádat! Végre a 16-os! Bavágom, mit csinálsz? Most már ki is állíthattad volna! Hajde, Ráttól! Most ne. Tanulra! Az a szabadrúgás szép volt. Mely? Az a szabadrúgás. Ja, az hát a kombinációval jött. Csak pislogtak, most mi van, most hova futtok, most hülyék vagytok, és mi van? Aha, mi se tudtuk. Aha, Hogy csináltál Rozsvi? Megbeszéltetek? Meg hát. Hát igen. Az nem lesz. Mi volt ezt a passz? Hülye buzi! Hát hagyj, nem muszája van. Hát kész most, Buri! Mit nyalsz neki? Kint volt a labda, te hülye? Hogy lenne már? Menjél más, Buri! Mikor Fasz! a kezéről ment ki a labda. Mit lát? a bíró nem lehet ide jönni. Beleütött kézzel a nem is a többlet. Nagyjából, nagyjából, mikor... Nézd meg, jó szarok.
Még egy. Aztán jó nem hoztak. Hát nem egy egyesen. Tökre jobb. Tessének, amit előttem Sheldon megtolta. Ugye, várjál már onnan, mi a hova futsz mondani? Nem? Valami egyszer látni. Kit akarsz lefogni? Mi a? Hülye vagy valami? Még ezek a lövések ember. Nem süsd már meg vagy. Süsd már meg vagy. Faszom meg. Hát béna az elegem. Jól lesz. Na, itt össze. Ott a két. Dányának itt iverdik, hogy neki a nyálat sűrűbe. Köszönöm meg. Megmondom, hogy itt mit csinálta. Fogd az ember! Szép! Miért nektek könnyű volt? Na melyik az? Kettőből csak nem lesz. Jó van, de... Csak ott a sűrre, ezért a sűrre. Hány szak van azért csapat? Hány szak? Itt azért szerintem van egy 1.95-2. Nem ötött? Nem mondtam, hogy ki. Most már így 0-1-4. Kiemet megnéztem, hogy kiemet megcsoltam. Végre! De miért viszi a labdát? Hadd mondd neki a labdát! Nem, is pariba az engem szívesen vagy. Vonal mellé, Jani? Tudsz szészlegyen még. Azért meccsen fásztál az néha. Esti rugni bazd meg a strengkai szép bozorít. De amíg kell, de nem mindig. Tudod, hogy kell hozni. Igen. Hát jó van, mit akartam? Magát ne várjál. Ennyire. Váltságtól téved! Aztán csak elkezdtem a passzonyának. Visszalakja. Azért nem bírtam meg hazudni magát. Jó volt. Semmi! Ej már föl, ne henteredjél! Még gurul a pályára lefelé, azaz, úgy, még egyet. Ügyes vagy! Még egyet gurulhatott volna. Azaz! Hover föl, fázol, állj föl! Gurulj még egyet! Mi van, felálltam, mi van, bassz meg? Jó, már mindjárt szab. Meggyógyult! Gyors volt! Újraélesztették! Hogy lelátod! Ja, szóljon az a kerepről, Szepi. Azt szólok hozzá, szóljon az a kerepről. Nekem nem kell többször mondani. Én is gondoltam már. Ilyen kis szögek állnak ki belőle, és Én is gondoltam már. Kicsire mondom a lábujjában. ezek nem szögletek. Mik ezek a lilók? Megkocok ez a berúgású gyerekek. Hello! Hello! Kánykázol elő. Vedd már én! És a lapot hol van, főnök? Adjunk kölcsön! Bozogom, ez 3 van. Ott van rajta a bassz, ott van rajta. Sárga lap, hogy mekkora sárga lapot tudod mi? Nagy bal. Ja. Milyen meglepő, nem? Milyen volt, izé. A rangban Egy ilyen meccset nem lehet levezetni izé lapnélként. Rangadót, hogy rától. Megöli! Hát már húzgáltam. Nyomatjuk hozzá egy labdát. Hát 15-ös akkor bomba! Hát Kipattanóra, figyelj! Félpályáról gránát! Az gól! Azt a kurva életben van! Nem hiszem el! Gyerünk, fiúk, gyerünk! Jobbak vagyunk! Ja, következő már a gól. Zavarj őket a labda! Megzavarodtak! Nem jobbak! Zöldben vannak, nem nyerhetnek. Így van, akkor vagy utána. Na, szépen beszélj.
Szépen beszéltek, nem értettem. Nem értettem, hogy most legyél mondani. Ha lilában lennék, akkor döntettem meg. Ja. Hogyha lilában lennék, akkor azt mondom, hogy jó az eredmény. Nem kell nyalni, Ricsike, jó? Ó, az igen! Nem, szerintem te nyalsz neki, nem? Én ugyan nem. Én nem szoktam nyalni, max a vida muterját. Igen. Azon semmit tartozik. Kiskorúak is vannak itt. Hát a vizet kerül? Jó, de hogy nem? Apád tudja, ja? Hogy nem? Hány apád van, mit apád? Szokás 3 is tolni. Ja. Jó. Nem hát, tudtál, mint egy zöld. Jana, tiéd! Szép! Bravo! Mi elég fiatalok be azért elkezdtek. Biztos ifiből. Legyél, Ricsike, gyere! Mit játszod az eszed? Mit játsz? 10-es, bazd meg. Én megtehet. Már lehet ő vele. Aha, ő vele, te fog lesz. Hát én leülök. Kedves. Ráülök a csajomra. Vida, nem mászkálj a kamerát, nagyon lesz a verre. Minden álló szerepel. Nem igaz, öregem. Ő is szerepel. Azt mondom, nincs igazad. A Bucsini. Hogy ne látod? Passzomnak. 11-es. Fű van, van, fű van. Ott van pálya. Ott van. Melyiket kéred? Van fű, szám. Jaj, de meg van fő kiló, 10 kilója, 1500. Figyeld! Jó, elindult! Milyen part? Milyen? Lépj oda! Jó, Béla! Nem tudom, nem láttam. Nem láttuk, nem voltunk még. Szabadunk le! Jó, mert csak neked volna egy lenni. Menj! Menjél! Bana szépen szépen. Fél megy a szél! Vigyázz, pattog! Nem rögzöskedünk! Kopasz Joe! Kopasz. Kopaszka. Kösz. Nem kell nyalni. Most ne nyalni. Megfogtak minket. Hogy ne látod? A magyaráz? Van, hatos. Ott az ember! Ó, mi van? Bajnok a Boston! Pattog! A labda, bazd! Megindítottak és itt voltam, gyerek nyugodott ott szép pályán. Nézzek hátra, megszom a labdát, gyerek nyugodott. Csináljuk! Félpest! Nem állunk meg! Mit fújsz? Fél idő van már! Hát én honnan tudjam? Gyere! Na, Csak köpködik. hajrá, látod! Ide! Hány védők? Ott van. Melegít. Hogyha messze van tőled 1 méter, akkor hozzáadom a megint ráteszed, elhúzzál. Hé! Szarj! Nem hát. Egy múlva. Hát szomorú is. Te vagy elég szarul.
Gól! Basszus! Kis gól! Kicsi! Nem kell nagyot rúgni, passzold el mellett. Nem is a közös sikerül. Banyánka! Lágyam elég. Beállsz megmutatod be. Lágyam, csak most kiugri. Ez ilyen sárdul vagy. Hát gyerünk! Nem, 11-es. Elkopott 13. És a 12-es a szívesen. 12-es szívesen. Júj? Lökjed? Nem, azért voltam. Elküldjem az én barázsomat? A Bozori helyet? Mire? Elég volt ma. Elég volt? A szar izén hideg kövön állunk. Onnan nem jó nézni, már kipróbáltam. Ügyes? Ó, bassz meg, megint a jó Isten velünk volt. Aj, Istenem! Megint kapunk! Nem volt semmi, nem tugattok ki. Most meg főleg. Most főleg. Kérünk, menjetek, föl! Hátul passzolgassunk be. Mi hátra? Kérjed vissza, kérjed vissza. Igen. Meg nem is így. Az én Balázsomban éreztem. Csak egy kicsit megkapja a boka. Valamikor az én Balázsomban. Vigyázz! Engem meg úgy sem tud fölbaszni a hülyeségére. Elugos! Elugos! Ez bajjal. Busz van! Na szóljál! Jó, lefújhatod, de azért nézésedet se szokott le. Szóljál a rendezőknek, hogy valamit csinálják. És ezt azért fújta le, mert... Kapura, Bozi! Ez mi? Hát ez jobban sem lett. Nőknek nem kell tudni. Na persze, maradjál már, mert nem jössz haza ma. Jó, basszus. Semmi nem maradt pályán, a kapuskirúgás mind kiment, bazd meg, mindet kirúgta oda a kis patos, bazd meg. Itthon nem tudnak játszani, de már hányszor. Nem? Ezek permelen jött össze a 4-0-ban. Gyerünk, Boci, gyerünk, Boci, gyerünk! Ne vasszál már tőlem, halló? Látod, a meccsen gyorsan fölköttem. Tényleg miért? De tényleg, mondom, valaki ilyen. Ez a... Ki? Igen? Add be! Hol a faszom van? Nézzünk vissza, nézzünk fel! Rúgtad meg!
Ja, Pisti is úgy rájött. Mit cselezgetünk meg? Mit cselezgetünk? Mit fújsz? Parkezők elrészeget. Hát ez meg mi? Mit fújsz a fasz? Pariás milyen vagy? Majd egyszer valamikor sikerül. Volt ő is elrített. Hát nem örök, te híváltok így. Akkor ilyen színvakban. Asszomat nem hiszem el. Van meg a szapa áram szerezi a Hoppá! Bucsi oda tette magát. Kettőt kapsz egy almát! Szép bukfenc volt. Kettőt kapsz egy almát. Torkát! Ne törődj vele! Jövő héten jön a Mikulás! Hát csak körülnéz, bazd. Fáj a fejed! Mire körültök? Jó? Kapsz egy? Így az. Na, tudod baj. Nem jön az iklet, haver. Féltékos vagy? Nagyot akartál mondani, haver. Egy dolog, hogy jár edzésre, nem? Menjék, Krasi! Passzol hagyában! Nyugi, mit csinál? Mi van? Hello! Mit megkössött a szemétláda? Nem otthon vagy! Hello! Kertesi vagy paraszt! Hülye vagy! Kertesi parasztok! Hello! Kertesi paraszt vagy, bazd meg! Mit keménykedsz? Hello! 13-as! Mi volt 13-as? Gyere ki, Bozori! Fejed! 13-as, gyere ide! Mit keménykedtek? Mi van, kemény vagy kutya? Gyere, figyelj! 14-es Mi van? Mi van, zöldek? Lábak közé! Hülyén vagy, mint anyám! 14-es! Kiskopasz! Paz! Hülye parasztok! Ezt tudja! Ennyit tudsz köpni! Ennyit tudtok, hallod? Meg! Ha vágok, buzi! Bucsi, adjad meg! Hagyj a busi fejed meg, az kész! Adjad, bucsi! Nem értik ezek, hallod? A 14-es buzi! Yeah! Meleg! Langyi! Szereti a fiúkat! Fejed meg, az kész! Legyaj! Hallod? Itt nyolc! Nem tudom, Ne nyaljatok! valakinek jött az iklet. Most találtuk én mideket mondani. Régóta meglátod csöndben. Régóta. Mit csarkod? Bozori! Gyerünk! Mit csarkod? Nem basszék volt, Bozori! Gyerünk, fiúk, gyerünk! Senki! Egyedül Na mi van, hallod? Mi van? Üreskedek! Hoppá! Megfordult a szurkoló! Fogják le! Kiesett a bírés, hallod? Leesett róla izé, hallod? Dehogy is a Kuri ment feljebb. Ki? Itt alonzott 14-es! Mit keménykedsz? Mondom a 14-es! Londia, gyere, vidd meg! Mondjuk, 14-esen, mi van? Adj ennek ki lapot! Azaz, húzd magad! Ne keresd a Pecsenucci! Húzd magadról! Langyi vagy! Langyosok vagytok! 14-es, gyere közelebb kicsit! Bori, mi van? Bori, fújjunk már nekünk ott, eló! Nem kell fosni tőlük! Kézzel vittem a hatát! Kertesi parasztok! Vagytok parasztok! Kertesi parasztok! Kik vagytok parasztok! Kertesi parasztok! Nem tudom. Na most olyan? Majd meg lesz. Az kifekül.
Keresed a labdát, Ove! Menj meg! Hülye volt! Te! Hülye volt! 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 Mennyit kaptál? Mi van, megfogtok 14-esen segget is van neki? Mi van? Mit csinálsz északerdesiektől, te? Mit csinálsz nekik? Buzi vagy? Nem bírtad kötni a cipőt, Ove? Kettesi parasztok! Megy ez neked! Közlekedési rendőr nem mutogat ennyit, mint te nagyon hülye. Mi vagy te bazom, Eszi? Mit játszod a agyat, hülye? Nem Vigyázz látom. mögötted! 10-es azért, Azt rágolgodik, eszik meg. ott is nem mondod. Mondja el, igazad meg. Elindulok. És hol van? Hé! Állj már le, hello! Ide esett, nem Ide esetett, Marci, mert messzebb nem megy. kezd meg. Én maradjál vagy. Hé! Te hallod! Meg! Hallod! Te! Labdával játsz! Te hetes, mit akarsz? Te kívánnia kell, hallod? Az ennyi a szállot fölvenni? Hetes, menj már el onnan! Hallod, te Köcsög, kertesiek! Kertesi parasztok! Kertesi parasztok! Kertesi parasztok! Kertesi parasztok! Basszátok az anyátok! Hé! Megint csak annyi! A 14-es Nem anyázunk! Ne anyázok! nem mutogatsz el idegetni, az meg, hanem Mit mutogat? rohadjál meg ott, ahol meg te gesztilálod. Itt találj egy... Csapatod a játékot, bírom! Nincs hol menni. Nem gurultok valahol? Álljon arra! Jó, a kapusuk, gyerekek! Oda megy a labda a kapusra. Nem volt ilyen jó. Összeszabda oda. Nem látod? Pedig nem olyan kicsi, hogy ne találjuk meg. Mit keresel? Egy olyan fa... Hagyjam már, most mit keresel? Hogy ne keresnék? Hagyjam már, most vagy ma azt keresel. Hát közben van. Mi van, 10. Egy addig is nyugtalan. Miért? Nem hiszem el, baznak, hogy nem találjuk. Menj oda, Ne buzizd! Jó, van másik így. Ne buzizzál! nem olyan kicsi, Marciának meg kéne lenni. A kerekőnek azt a Ne buzizd! így értem, és akkor... Az nem lehet gól. Görgettem a ifin, bazd meg, mert már nem bírtam magammal. Már ifin nem láttál semmit, vagy? Milyen színű? Bazd meg! Balázs! Bozoli, bazd meg, lőjél már be egyet! Itt a Kras! Megkapott, bazd meg! Jó, nem mentek, jól csinálta a levet! Jól csinálta Levente! Így pörgettem, és akkor szétesett. Hát most nem tudom. Pedig nem olyan kicsi az, hogy azt nem látni. Nézd meg, a rohadt. Arra gurul. Ezt láttad? Az előtt a harmadik? Mondtam, hogy nem olyan kicsi, hogy azt nem találjuk meg. Vagy benne akasztok otthon. Fából vaskori.
Csak ez úgy balkezes. Most semmi. Radikális, nem azért szedtük. Együtt vagyunk. Együtt vagyunk olyan gyerekek. Nem igaz, hogy... Hajrá, láttad! Annyi van, nem mozgok azért. De amúgy szerintem a fél felnőtt simán kérni. Valaki. Hogy? Még ez nem számít. Dami, mennyi van még? Fél óra. Meg az is érted volna, hogy jámszás teremtek. Azért egy Hol volt? Tahiba! Falun! Szállod meg, hello. Ez a... Semmi nem volt! Eldobta magát! Nem igaz! Nem igaz. Figyeljetek, még meg fogják venni. Nagyon rögtön. Miért? Nem lélek. Adába mennek. Várzik a kapus. Senkát, oda. Figyelj, úgy megsütni, mint bomba, vigya? Figyelj, és ennek is oda kéne. Jó, Boston. Azért annyira van Boston. Csere van! Pori, csere van! Miért nem figyelsz, ha nagyon hülye? Csere van! Pori! Lecserélték a sporit! Sporit, te mész le! Másik se volt jobb. Az már legalább már lent van. Úgy, Hát aki a ifinek ő vezette. Tókia. Együtt Gabi. Együtt az pont az ilyen csapatokról lett kiképezve. De tényleg amúgy. Együtt bejön, Misa visszablő. Egy könyök, kettő izé. Szabi bal hátsó. Ne rántos egyet a késő. Köszönjük minden. Az az elég basszítóséget szél. Én beraknám a bozin állé a faszba. Ja. Rövid 3 És akkor kettőt kapott, ugye annál kevesebbet nem kapott. De mégis adátok. Adtak neki 3. Tehát visszapályán játszak el. Dávid, téged most mennyire? Hát nem tudom egyre. Attól függ. Ja, szerintem. Attól függ. Egy, a maxi kettő. Lökést írtak meg. Te nyugodtan! Úgy van! Bazd meg! Tehát nem szokták ilyet csinálni. Ébresztő fiúk! A bocsi szártól meg. Ébresztőre! Csak az egy. Ja, én. Szepi, fejeld meg őket! Na nyalja! Milyen kéz! Milyen kéz! Szabadulj! Szabadulj! Menjünk! Gyerünk! Gyerünk már, Levente! Gyerünk már! Labdát most meg. Nem úgy mindenki. Tovább!
Ezt meg nem tudod! Mit fújsz a buzi? Menjél már! Jobb te! Csicsó! Legyél hülye! Okos legyél, hogy szeressünk! Abban, hogy nem szeretni velem. Te vagy a napfénye! Jöjj fel Isten! Vidd már le! Megvárod a segítséget! Vigyük már le, hello! Vidd már le! Gyere ide! Ricsi, téged is így hoztak le, azt utána visszaálltál. De ez nem fog, ez ha nem is fáj neki, már ugyanúgy lép. Meggyógyul! Bevitték le számra. Jaj, gyázzál meg! Jaj, te hülye buzi! Ki vagy te? Szépen kell. Itt nyomda! Nem, a kincsőre tervezem. Pattog! Támad döntöd, hogy Fú, bazd. átvegye! Nézd meg, kell. Maradj el! Baj van. Na azért ennyire, Ricsi, nézed már meg, ennyire lerúgtak. Hát akkor a Ricsi utána visszaáll. Ja, és keménykedik. Földre találsz menettől. Azaz! Gyere! Gyerünk, Gabi! Vigyázz, buzi! Ne engedj föl! Homár pasi, bazd meg. Valamit csinálni kell magatokkal télen, mert ez így nem jó. Nem? Elfelegítjük vele, elmennék a lábát. Hát a fűszál vissza, vagy a izével. Vigyázz mögötted! Nem verti föl! Menjél, buzi! Valami van a térdén, nem? Hogy van az ötösre, vagy mi? Hát a bazinak ezért van ilyen. Lassan meleg tartja. Igen, mindig begölcsöltek. Hello! Akárhogy bemelegít, mindig begölcsöl. És akkor azért van az a tapasztalat. Azért tudok én mindig időben. Szerintem csak bemeseltek. Középpálya, jó, hátvécsok. Átjáró hátvécsok. Ez az Misi. Ott a Fabi, ott a Fabi. Gyorsabban, gyerünk meg. Gabi. Te vagy, te vagy. Így van. Dobás. Gyors, vazd meg, add már kezübe. Gyerünk meg, Fabi, gyerünk meg. Gyerünk, Fabi, gyerünk. Jó, hosszú! Hazad! Hovártas. Köcsön, hülye vagy! Úgy kell elhozni. Hülye buzi, badd meg! Hogy elmenektél a fot? Mi van, rámás a kezed? Te kinek fogad? Te, mi van? Hagyjad már, te! Ott van a kugat! Csak kicsivel, te! Együtt fejed meg, az kész! Nagyon
te buzi! Mi van, Szabot, azt nem jó, mi van? Szabot? Nem fogod a gyereket, te buzi! Hát most jobbjál! Ha már szakű! Szabot! Hát most megszopott téged, te! Is rajt egyet! 17 évesen! Azért nem szó! Kipattalónak! Kurva jók vagyunk! Hey! Kurva jók vagyunk! Hey! Kurva jók vagyunk! Hey! Hajrá rátok! Kurva jók vagyunk! Hey! Kurva jók vagyunk! Hey! Gyertek is cigányok! Mennyi van még tőletünk? Nem tudom, 20 perc. 20 van. Megjelünk. Most lesz a győztes. Ez a 20 perc, ez Így jöttünk mi is a időben. Mi van parasztod? Hajrá rátok! Intézzel, pozorű! hova idő van? Gyerkedni. De viszont most hallod? 3-an ugrottak arra az egy labdára. 3-an, de az a középsőnek pont jó volt. Előtte is volt, mögötte is. Az így kell, menni kell minden. Tizen, hát hazamegy. Mondtál? Vázolom, pont most mondtál. Most mondtál? Most már azt mondta, hogy már. Még egyet, akkor Egy percen áll. Bocsánat, úgy hallottam is. persze, de hát a 95 perc rossz. Hajrá látom! Hagyjatok! Gyerünk, fiúk! Csácsa. Hallottam az orvosban. Mit fújsz? Bori! Ja, buzi! Hát mi van? Nagyon hülye vagy! Lány foci! Minden engednék. Fönn vannak, fölugranak. Hagyj menjen, bazd meg. Azaz! Tudsz fújni? Még ezt a pár partot kell vágni. Annak kéne pont Fölugrott, elfejelte, lefújt. Hagyd menjen. Majd ezt. Azt mondta anyád, hogy csinál. Ja, nem videó. Anyád azt mondta, Ricsának, hogy mehetünk. Tudom, mondjuk a Ricsinek meg a videóanyjának örök bélete van. Mit mi van? Játszatok, hülyék! Mit fújsz, hülye? Menjél már! Te! Mit fújsz? Maradj már! Hülye buzi! Bori nem szeretünk! Homakos! Ne csipog! Jó, rúgtad az volt nekem még egy évfél. Jó. Az a gólöröm is te. Gólöröm. Másik félünk fölött. Vagy Marci jobban? Marci átkerülve egy csapat. Tényleg, nem én vettem. És annyira se? Nem tudom, hát a Tibi vette. Azaz! Minden szépjönző! Harcoljatok! Gyerünk, fiúk! Meg ezt a győzelem! Nem baj, nem baj, nem baj, csináljon! Nem tudom, úgy csak öröm, ha van gyerekük. Valamelyik kibadni. Az udának a már átírja. Jó. Jól megnézted magának a sárgát. Hagyjátok, ügyes nézd. Nézd, most tudunk játszani. Gyerünk! Nagyon jó! Azt tudtam én. Azaz Boateng! Szép fotomokos! Szerencsé, hogy ön volt.
Ilyen volt. 11-es. Mi nem lukat ilyenkor? Sajtén meg a Barca. Most meg a Barca. Kietni akkor el a Barszát, Geci. Lehet. Semmi, ja, már most a fociban vagyunk. De egy reál nem tudtak ki. Az jó lenne, jó megcsinálni. Hogy döntőben. Elugás! Lehet reálnak a Mi van, bemondásra fújunk! Te! Ellát a szél azért most. Aha, az jó. Hát a gánykkel is nem kellett volna így szerintem. Hajrá, Nyomjátok. Az volt a osztálytársad? Ennyit tudsz, akkor vert a nyálát neked? Olyan nagy játékos. Tessék, jó. Tudja ez más, egyed már. Igen. Időt kéne hagyni Nem jó fej, jó. De ha van másik fiatal, akkor oké. Van másik a helyen? Én nem tudom, van? Gondolom szerintem az. Szerintem biztos fiatal. Aki tátul van, nem? A kettes, az is. Nem, áll. Hetes. Ja. Hetes fiatal. De inkább A hetes gyerek fiatal még, igen, a hetes. Van itt 10 játékos az. Ott a hetes az. Gyerünk meg! Bozi! Gyerünk meg! Csináljuk! Van az a fiatal gyerek, aki a nekekre... Van még egy tiszta kurva a pályán, akkor nem mutat ugyanaz volt szerint. De most a védelem. Na most a Brumától hallgatom. De van neked, hogyha kerekényes van, de most egy meg ugye? Hogy legyetek! Az a négyes, aki bejött, az nem az ifi edzője volt, gyerek? Ma játszottam A négyes, nézzétek, az a nagy darab. Ott a négyes, most jött be a ellenfélbe. Nem adogatott a ifistát? Dehogy nem. Fújj el már, te köcsög! Négyesen ma izé a ifinek a edző. Mi van? Az a buziba az. Azt a kurva. Leosztákban ugye? Hát edzés, meg akkor ezek szerint focizik. Hát nem nem, hát az is megengedett, hogy felült edzője, vagyis közben játszott. Neymarnak meg olyan játékot a rád. aha, azt kiabáltotta is Isten. Nem hát, de állom olyan játékot kap. De az a baj, hogy már kezdőbe szerepelni a kezdőbe. Jézus már! Hogy ugatnak volna játékos. Hogy legyetek! 10 perc körülbelül. Körülbelül 10 perc. De akkor is. Hát ezért kéne minél előbb odaigazolni. Hagyjad! Előbb meg tudják. Nézd meg. Hallgatok, hogy még egy régósabban tanulnak, mert már szép tudja. Isten! De inkább meg a Mourinho kapta. Hát azért a Mourinho... Hogy legyetek! Jézus már! Olló! Zsebedben van olló, vagy mi van? Mourinho amúgy klasszikus edző. Nagyon jó. Nekem nagyon tetszik. A Reától elfogni. Tarts meg, Jana, tarts meg! Jani! Ne kapkodjuk el, tarts meg! Milyen szép vezetés volt! Igen, elkezdtek passzolni. Nem úgy, mert szerintem még a válogatotnál akartam terülni. De akkor tényleg a izé. Szabit behozhatnál egy. Az ma ilyen tud ide kitenni. Reált megnyernek mindent. Legalább elvétő, hogy így. Infél már neki, bazd meg! Te! Szép volt, Bozi! Be vagy agyom! Gyerünk, Bozi!
Küld el Gyuláig! Egy finom panyénka! Figyeld, a buzi megint oktat! Nézd már! Oktat! Hülye! Hagyjad buzi, Holi! Jó, most sírs ez! Kapitán! Vagyunk! Hé! Kurva jók vagyunk! Hé! Visszaékeztek, hülye buzik! Olé, olé, olé! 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 Nem bírják el a vereséget! Ne sírjál, buzi! Kihajon! Rátod! Kihajon! Rátod! Rárászod! Kurva jók vagyunk! Hey! Kurva jók vagyunk! Hey! Kurva jók vagyunk! Hey! Hány perc van? Mondjad, barát, tudjuk? Kis türelem. 6-os. Buzi, nyugalom, buzi! Hogy sír a 14-es? Hát, kifívesen... Mi a kapus? Nem tudtad kivétni, miért van? Kifívése hosszabbított. Meg volt lőve! Igen! Kis ideg! Ideg nyuszi! Kirúgás egy Kapus, gyere gyorsan! De kapkulj! Nyugi van, fiú! Vezető nyugi! Csak kérdezzétek, hogy én mondom. Én meg drukkolok! Gyerünk, Boxi! Hadd halljuk! Na, hogy beszélek? Ja, nyilván nem vagy beszélni. Én megyek oda hozzá. Gyere, gyere, gyere! Anyátok! Hozd meg! Milyen hülye pocsak volt kapni! Na mi van? Na mi van, öcsém? Na mi van? De buzi van! Mi van? Les! Jajjajjaj! Azt nézd, azt nézd! Na mi van? Gyerünk, fiam! Mi van? Semmi! Retro James! Mit mi van? Na mi van? Mit mi van? Na mi van, öcsém? Tudta, hogy most mi van? Itt van a világsztár! Itt a Christopher! Hülyeség volt leadnám. Hülyeség volt. Igen. Mégis amilyen előrébb nekünk az X jó, nem lesz nektek. Minket kitöltek általában, az mégis túlpozni nektek. Soha nem csináltak ebből mindent. Maradunk ugyanott, ahol voltunk töltetlen. Persze, ugyanaz, így van. Hé! Ugyanott maradunk. Buzi! Hol Tasi! Reggel feljebb. Nem. Miért? Föl nem Szerintem föl. De olyan, hogy csak így lábbe akad el, az belerúg egyet. Erősebbet tud belerúgni, akkor... Már nem bírok, már bereket. Nem. Bozari! Hajrá, Rákos! De És fújsz! igen. Hát meg ezt számít a fut, és a böglös hát. Tudod, kicsit beakad. Előfordul. Pofán.
Ugass! Korán volt az öreg. Bármilyen bezékelt volna, kérdeztem, hogy rúgozta ki rosszabbul. Jó van. Hajrá, László! Küzdjetek! Gyerünk, fiúk! Bejött a sájt. Most jön be! Ez várható volt. Hogy ezzel telik el az itt. Ne onnan ugass, hello! Itt ne okoskodj! Küld el onnan! Akkor nem szólt semmit. Bejött a Szabi. Mennyi van még? Nem sok, nem vége. Gyerünk, Szabi! 4 perc. Szabika! 10 percet hosszabbítva, mennyit tehetőzik, nem? Igen, hogy Szabi is lassan kell. Kopasz, bazd, mi jár? Ó, bíró! Gyertek feljebb! Kapu elé! Kapu elé! Bomba! Indulj el! Indulj el! Ura! Azaz! Nem baj! Nem baj, Jani! Kapjunk, bazd meg. Hé! Hé! Sokan nézni, hogy a kettőt várnak. Bazd meg! Tudtam! Azt a kurva életben! Les volt, les volt! Les volt! Tényleg van! Hey, Gyuri! Mi van, öcsém? Ja, mi van, öcsém? Nem ismeritek a les? Nekem én! Igen, egyszer ki... Ne ugass! De sí! Annyi van, ez menjél! Miért nem tűnjél onnan a Elfújtás van! Semmi baj, nyugalom, nyugalom! Nyugi! Ki áll helyetted? Yes! Doki volt! Doktor Cserno segít! Harap meg! Nem, doktor Álljál is be! Gyereket kiállít. Áll is kezemteset! Tetszeli! Megy aljá! Ha jól láttad innen! Nyomtam most. Megy aljá! Igen, hogy el kell mondanom, be kell mennem őket. Jó? Nagyon jó volt ez. Átvárhat le. Akkor mindjárt ott vagyunk a végén, nem? Ha már végén. Ez az! Ide magyarázom! Pontosan! Nem hallja! Hangosabban! Nincsen Majd hangod! szorulunk kertesen. Az biztos. Minket kinyírnak. Hát ez az! Hajrá, László! Hol volt a hosszabbítás? Hosszabbítás! Nem rendezek be már. Mi ez a csalózás? Ne nyolja, csaló! Ezt a bírót értem, bírót értem. Ja, Jajjaj! Spotify-án meg őket a kecikbe. Bíróhoz! Menjetek a bírót, védjétek! rendezők. Gond lesz itt. Hallod, úgy hozzam kell, hogyha kell bárkinek, kiteszem. Valaki bázik a kertesek között. Figyelj, hát most mi van? 2-2 lett, kész. Azért az egy Örüljetek az potyagóré. Egyszer van karácsonytok. Ugyanott áll, mit Egyszer van karácsonynak. nem fogadják. Addig nem fognak eljönni. Várjátok, nulla.
Megnézja meg, 2011. Hát se tudnak odáig számolni. Hogy ugatnak? Nincsen hallgatók! Nincsenek? Japán! Hogy ez a kicsit megfelel? Viszontlátás! Viszontlátás! Melyik gyújtója? Kell azt, hogy jó? Kell azt, hogy jó. Első Hallod, Fori, minket ilyenét tiltottak el, baszódjál meg, te hülye! Juppeló, fejed meg őket! Tényleg jó bírót Majd a terembe csinálják. Kemény boci volt! 14-es megint szerepel! Igen. Nem. Gyere már, Lacsi! Gyere már, Lacsi! Lacsi! Mit csinál? Most a arcomat hívják, mit csinál? Gyere már, arcomra viszont. Hagyd már gyere. Tudod jó milyenek? Golboloztatok volna. Kicsi nyugul. Azért nem folyamál. Azt, hogy menstruális kicsit vagy.